Sziasztok! Mint ígértük, folytatjuk a Wi-Fi tesztünket, a 2022-est, ami amúgy át fog csúszni 2023-ba, de a lényeg, hogy a Cambium új üdvöskéjét vetjük be az U6 Enterprise ellen, amit már az előző adásból ismerhettek, annak eredményeit, de itt nagyon fontos szolgálati közlemény, hogy azt az AP-t újra mértük, mert találtunk jobb beállításokat, ebből adódóan az AP sokkal jobb eredményeket ért el, mint a most jelenleg elérhető videóból, látható, megismerhető, viszont azt a videót hamarosan töröljük, és hamarosan egy új videóval közzé tesszük az új mért eredményeket. A legfontosabb, hogy ennek az AP-nek az eredményeit már az új méréshez hasonlítjuk, hogy lássátok mégis hogyan alakul a teljesítménye a Ubiquiti csúcs AP-jához képest. Velünk van Zsombor. Sziasztok! Aki a következő videónkban szintén fel fog tűnni. Ő ugyanúgy az Access Point Support csapat része, mint Veretei Balázs. Vágjunk bele! Akkor először mutassuk be az AP-t. Mit tud ez az AP? Ez az AP, ez egy 3 rádiós Wi-Fi 6, Wi-Fi 6S AP. Különlegessége az, hogy a Wi-Fi 6 és 6E rádiója, az egy ilyen szoftveres rádió. Ez részben biztosítja az AP-nak a jövő állóságát is, mivel hogyha újabb hálózati szabvány, vagy egyéb ilyen protokollváltozások lesznek, vagy fejlődés, azt tudja majd később a Cambium szoftveresen implementálni az eszközbe, és ez nagy előny, mivel ugye folyamatosan fejlődik a Wi-Fi szabványok, a teljesítményigény, a kiszolgálandó protokollok igények, és ebben az esetben ez egy jövőbiztos megoldás lehet. Bizony. Van benne, ugye, amit említettél, egy olyan rádió, ami 4x4-es és szoftveresen állítható, de ezen kívül van benne még néhány rádió a neve alapján. Mik vannak még benne? Van benne még egy 5 GHz-es rádió, egy dedikált 5 GHz-es rádió. Az csak AX-es, vagy Wave 2-es, vagy... Hát az AX-es, ugye? És ugye az AX-es az már magában hordozza azt, hogy a Wave 2 AC-t is tudja. AC-t is tudja. Meg egy 2x2-es 2.4-es. Igen, ami szintén AX-es, szóval... Egyébként azt nem látom, de igen, 2x2-es, bocsánat, csak közben itt én csalok. Közben elvárom tőle, hogy mindent fejben tudjon. Tehát az 5 gigás rádió az 2x2-es, és a 2.4-es is csak 2x4-es. Tehát a 4x4-es rádió, amit legelőször említettünk, az, ami ugye szoftveresen állítható. Plusz van benne egy Bluetooth rádió, és így jön ki a neve, ugye? Igen, mert ugye a 3 az a 3 bandet takarná, azt, hogy ugye 2, 4, 5 GHz-en és 6 GHz-en is üzemképes az eszköz, a 4 pedig azt, hogy 4 darab rádióval rendelkezik. És ebből a negyedik, semmi ne tévesszen meg, az a Bluetooth. Az a Bluetooth, igen. Igen, jó. Egy 4.1-es BLE Bluetooth rádió is van benne. Oké. Tisztességes antennái vannak egyébként, 6,29 6 GHz-re, dBi, 6,12 5 GHz-re és 4,8-as 2.4-re. Azt hiszem az veri a Ubiquiti Enterprise-nak az értékeit. Oké, gyorsan kibontjuk. Nézzük, mit találunk benne. Ja igen, csatornaszélesség, arról még nem ejtettünk szót. Igen, az eszköz az támogatja a 160 MHz-es csatornaszélességet, bár ez a szoftverben később lesz implementálva, a hardware az jelenleg képes 160 MHz-re, mi is tudtuk tesztelni 160 MHz-et, de mivel még képlékeny az európai reguláció, ezzel kapcsolatban, főleg mivel most fogják implementálni a 6 GHz-es szabványt, főleg indoor wifi-ben, ezért jelenleg az eszközön nem lehet beállítani, de későbbiek során alkalmazható lesz valós üzemeltetési körülmények között. Azért is így mértünk, mert ugye az adatlapon szerepel, hogy 160 MHz-et támogat a rádió 5 és 6 GHz-en is, viszont jelenleg ugye nem beállítható, tehát ebből adódóan úgy gondoltuk, hogy a teszt jövőállósága érdekében mi most beállítjuk azt a funkciót, a Cambium Support segítségünkre szolgált, beállítjuk ezt a funkciót, de most még, ha megveszitek, akkor nem tudjátok ezt a CN Maestro-ba beállítani jelenleg. Na szóval, van itt egy AP-nk, ami egy tisztességes cucc, anyagát tekintve, elég masszív, és végre egy letisztultabb dizájn kapott a Cambium AP, ugye ezeket a 410-esnek az első generációját már elengedtük, a 600-asnak is. Ugye már a 410-esnek is volt egy update-elt kinézetű változata, ami nagyon hasonlított ehhez. Ezek szebbek, ezek a cuccok. Kezedbe adom. Mi van még itt? Van egy felfogatónk, amivel mennyezetre tudjuk fogatni, valamint lehetőségünk van álmennyezeti sinekbe is befoglalni ezt az AP-t, és akkor
tulajdonképpen egy gyorsított telepítés lehetségé válik. A lámpát majdnem levertem, meg van neki egy fém konzolja is, szintén álmennyezetes rögzítésekhez, meg különböző csavarok és viszontlátásra, meg ha jól látom, egy letört fül. Sikerült letörnünk egy fület valahonnan a konzolról. Hát előfordul, hogy ezek áldozatául szolgálnak a tesztnek. Oké, akkor vessük össze a U6 Enterprise új mért értékeivel. Na de hogyan mérünk? Hogyan mérünk? Kérlek szépen úgy mérünk, hogy van egy nagy teljesítményű készülékünk, amin iPad szerver fut. Ugye ez adja magát a mérési pontot, a referenciát, ahova belelőjük a csomagjainkat, vagy amit éppen csomaggenerátorként használunk. Ugye mögötte van egy megfelelő nagy sávszélességű, esetünkben 10 gigabites gerinchálózat, és erre a gerinchálózatra szurkáljuk föl az eszközeinket, amiket mérni, tesztelni szeretnénk. Ugye ezzel el tudjuk kerülni azt, hogy szűk keresztmetszet legyen a hálózatunkban, mindenhova eljussanak a bitek olyan gyorsan és olyan mennyiségben, hogy azt kell. Ahogy azt az AP tudja. Honnan tudjuk, hogy az AP mit tud? Onnan, hogy az AP-val egy légtérben van egy referenciamérési pontunk, ez egy megfelelően erős épített PC. Ebben az épített PC-ben van két PCI Express rádiós interfészünk. Az egyik egy kifejezetten AX-re, míg a másik AC-ra dedikált rádió. Az AX-es az 2x2-es 160 MHz-es csatorna szélességgel, míg az AC-s az pedig 4x4-es 160 MHz-es csatorna szélességgel. Az AX-es, a szabad elárulni, az egy TP-Link TX3000E, míg az AC-s az pedig egy Asus PCE AC88-as típusú. Oké, akkor hogyha a referenciaértékeink megvannak, utána hogyan mérünk a vezeték nélküli kliensekkel? Háromfajta klienssel mérünk a megadott pontokon. Van egy Dell Latitude sorozatból származó notebookunk, egy 5420-as. Ott a helyzet a következő, ez AX képes, 2x2-es és 160 MHz-es csatornaszélességre hajlandó. Ez egy Intel AX201-es kártya valójában. Van egy MacBook Pro-nk, ami 2016 léc, tehát igazából nem egy friss darab, viszont ő egy 3x3-as AC rádióval rendelkezik, 80 MHz-es csatornaszélességre képes csak. És a harmadik eszköz az pedig egy iPhone 12 Pro, ami ugye AX-es, 2x2-es és 80 MHz-es csatornaszélességet tud. Ezekkel hajtjuk meg a kiszemelt példányokat. Ezen kívül van 11 mérési pontunk, és ezeken a 11 mérési ponton mind a három klienst bevetjük, és megnézzük, hogy mi a maximum. Az AP-kat mindig a lehető legmagasabb kapacitásra konfiguráljuk, és ebből adódik, hogy össze fogjuk tudni őket hasonlítani. Zsombi, referenciaértékek. Milyen referenciaméréseket csináltunk vele? Az XE34 jól teljesített. A referencia ponton AX-ben 5 GHz-en 1270 megabit uploadot és 1090 megabit downloadot hozott, és látszik is, hogy az eszköz rendelkezik 2,5 gigás porttal, mivel ez már túllőne a gigabites porton. Azért tudtuk kimérni, mert ugye sikerült a BZ szabvány szerinti 2,5 gigás LAN-t üzembe állítani. És akkor mindez AC-n pedig úgy nézett ki, hogy egy 1050 megabit, meg 875 megabit, és mennyire érdekes, hogy 36-os jelszintünk van a 41-eshez képest AC-ban. Ugye az AC-s kártya az 4x4-es volt, tehát várhatóan ebből adódóan valamelyik antennája az jobban zenélt az AP adott antennájával. Ugye nem pont ugyanolyanok az antennák, lehet, hogy jobb, magasabb a nyeresége az AC-s kártyának, az antennájának. Igen, mert ez mindkét irányba feltűnően jobb eredményt hozott az AC-s tudsz, ami ugye egy Asus a TP-Linkkel szemben. Oké. Na és akkor jöhetnek a klasszikus mérési pontjaink, méghozzá a mobil eszközökkel, tehát az iPhone 12-vel, a 3x3-as rádióval szerelt MacBook Pro-val, valamint a csúcs AX, de 160 MHz-et is kihasználni képes Dell Notival. Hát az egyes mérési pont az azt hozta, hogy úgy fogom mondani, hogy feltöltés, letöltés, és akkor az előbb említett klienseket, 498, 328, 383, 454, 672, 587. Ami megint szembetűnő, hogy az iPhone az jobban szerepelt a 2x2-es AX-es kliens ellenére a 3x3-as AC-s-val összevetve, de ugye a Dell lévén nagyobb raster szélességre képes rádiót kapott, ott viszont túl tudta lőni
az iPhone értékeit. De az is érdekes, hogy az iPhone-nál megint kijött ez az eredmény, hogy a macOS, vagy a Mac, a 3x3-as rádiója egyen régebbi szabványon 100 megabittel többet tudott, több mint 100 megabittel többet tudott az iPhone-nál. Mert hát 3x3-as, és ez valamikor kihasználható bizonyos esetekben. Ez a lényege a sokszínű klienseknek, ezért mérünk többfélével. Na de a 2-es ponton mi volt, Zsombi? 786 megabitet feltöltésben, 737-et letöltésben az iPhone-on, a macOS-en AC-be tudott hozni 833 megabitet és 845-öt lefelé irányban, viszont ezen a ponton a Dell az egy kicsit gyengébben szerepelt, mert ez csak 554 és 647 tudott. Ami nagyon érdekes, mert ugye tehát itt láthatóan nem volt előnye a 160 MHz-nek, a jelszintje viszont jobb volt, igen, mint a többieknek, mégse tudta ezt kamatoztatni. Lehet, hogy túl jó volt a jelszintje. Hát az is, hogy túl jó volt a jelszintje, de ugye Wi-Fi-nél minden környezet más, és minden környezetben másképp szuperálnak az antennák. Könnyen előfordulhatott az, hogy ebben a környezetben nem a Dell-nek volt a legoptimálisabb az antennájának a karakterisztikája, mert a több tesztből is az jött ki, hogy például az iPhone 12-nek ahhoz képest, hogy csak egy telefon, és relatíve limitáltak a fizikai méretei, meg az antenna elhelyezhetősége, nagyon jó az antenna dizájnja, mert mindig magas eredményeket képes hozni konzekvensen, szinte bármilyen körülmények között jól teljesít. Kivéve, amikor már a hardware limitálja. Mint például a 3-as pont 443, 438, 278, 366, 677, 628. Na itt már az iPhone ellenében jelentősen jobbat hozott a Dell, de azt is meg kell jegyezni, hogy más itt átrómoltak, pontosabban a Dell átrómolt, nem, a Dell az maradt ugyanazon az access pointon, mint eddig mértünk. Nem, a Dell és az iPhone az ugyanazon az access pointon volt, és a Mac nem. És a Mac nem, tényleg. És annak jelentősen rosszabb is lett az eredménye, mint az előző kettőnek. Hát igen, ez ilyen rosszabb a jelszintje is, mínusz 73-70. A mínusz 59-60-hoz képest például a Dell-lel szemben. Ennél azt figyeltük meg, hogy általában mínusz 75-nél gondol úgy a macOS, hogy ő át fog váltani az addig használt AP-ról egy kedvezőbbre, akkor hozza meg ezt a döntést, hogy új AP-t keres. Amíg az iPhone ezt hamarabb megteszi meg a Dell. Jó, 4-es mérési pont, itt ugye megint közelebb kerülünk az 1-es AP-hoz, itt már minden AP átrómolt, és 503, 566, 615, 692 és 917, 662. Itt azért a Dell megcsillogtatta a tudását, mert ő már azért közel gigabitet egy falon keresztül megcsinált. Oké, következő pont. Na itt átkerülünk ugye az 1-es AP alá, tehát ez a legjobban hasonszőrű szituáció, mint a 2-es pontnál, a másik AP-val. Vagy mint a referenciapont, ugye ez ugyanaz a történet. És sőt, itt érdemes is összevetnünk egyébként a referenciaértékekkel ezt a mérést. A mobil kliensek 558, 649, 847, 18, 1100 megabit, tehát 1,1 gigabit, 981 megabit. Ez tulajdonképpen a referencia mértékhez képest, ugye persze az AXS kártya 1270-1090-et hozott, de a 3x3-as csoda kliens, az Asus kártya, az megcsinálta azt, mint a Dell mobileszköz körülbelül. Az nagyon hasonlatosak a számok. Ja, tehát itt azért szépen menetelünk. Bár hozzátenném, hogy az iPhone-tól az 558, ennél például jobbat vártam volna, mert ugye csinált ő már 786-ot is a 2-es pontba. Itt nem annyira érezte. Ez érdekes. Pedig a jelszintje pont ugyanaz volt, mínusz 48. Hát vannak ilyen furcsaságok. Jó, 6-os pont, pénzügy, egy gipszkarton fallal arrébb. 671, 616, 549, 387, 764, 686. Ez is látod egy érdekes dolog, mert egy fallal arrébb az iPhone már jobbat csinált. Ezek lehetnek, mint a Balázs által említett, ilyen energia management dolgok, főleg egy iPhone-nál, egy telefonnál, bármilyen mobileszköznél, amikor ő lejjebb veszi a teljesítményét, hogy spóroljon. Azért gondoljunk bele, hogy ezek gigabiteket mozgatunk bizonyos szituációból, tehát ahhoz azért kell teljesítmény. Meg hát ugye, hogy maga a rádiók is azért a wattos kategóriák, és az mondjuk egy mobileszköznél már számottevő fogyasztás. Minél több chain, minél több antenna, minél több rádió
Chain hajtja azt meg, igen, az számít. Oké. Na mit látunk, ugye megint egy gipszkarton fallal arrébb, a 7-es ponton 498, 402, 315, 448, 738, 580. És mennyire érdekes, hogy például az egyik irányban nem nagyon változott a Dell-nek a teljesítmény, de másik irányban viszont jelentősebben. Tehát ott 100 megabit is esett, amíg a felirányba viszont pár megabit, 20 igen, megabit körülbelül. Hát, ugye itt látszik az, hogy az antennákban a különbség, hogy ilyenkor melyik dominál jobban, vagy a access pointnak az antennája, vagy magának a kliensnek az antennája. Mert általában ugye a feltöltések azért konzekvensen jók, mert hogy a XE34-nek mondhatjuk azt, hogy igen kiváló az antennája. Igen, az látható is, hogy nagyon jó eredményeket hozott a 8-as és a 9-es ponton is, még egy-egy falakkal arrébb. Mert azért még itt is 5 GHz-en tudott maradni a kliens, mindegyik, és az iPhone akár a 9-es pontban is még 466 megabitet tudott, és ezzel egyébként túlszárnyalta az összes társát, mert a Dell is csak 316-ot tudott itt. A következő pont ugye az oktató, itt most már ugye nem távolodunk az 1-es AP-tól falanként, hanem egy sokkal bonyolult szituációban lévő, de más irányba lévő úgynevezett oktatóban mérünk, és az oktatóban hát minden kliens megszenvedi. Talán az a legnehezebb pont, ugye? Igen, az oktató az a legnehezebb pont, ott általában konzekvensen rossz eredményeket hoznak. Na most itt is tudott a Cambium AP 307 198, 137 229, 331 244 megabitet a különböző klienseinken. Megmaradtunk 5 gigán, ami elképesztő teljesítmény szerintem, mert itt például már az U6 Enterprise-nál az iPhone is átlépett 2.4-re, meg a Dell laptop is átlépett 2.4-re, és úgy tudták a mérést teljesíteni tulajdonképpen. Tehát még ez is egy ennyire nehéz szituációban is értékelhető, bőven értékelhető eredményeket hozott. Az a 137 megabit is a leggyengébb kliens, az is egy bőven jó sávszélesség, akár internetezésre, akár bármire. És akkor az utolsó pontunk a 11-es, a folyosó. Hát ott megint nagyon szép eredményeket kaptunk. 441, 345, 313, 308, 304, 342. Egyébként az összes értéket le tudjátok tölteni, és össze tudjátok hasonlítgatni majd. Letölthető formában közzétesszük az összes mért értéket. A lényeg, hogy hova jutott ez az AP, hány pontot kapott? 1003 pontot. 1003 pont. Az egyébként nagyon jó eredmény a tavalyi tesztünkhöz képest. Ott a csúcsápék tudták az 1000 pont környékét, a fölöttit. Egy átlagos fel 520, átlagos le 483, és itt nagyon izgalmas, hogy míg a Ubiquiti Enterprise AP, ami egy viszonylag drága AP, hozzátenném, és egy jóval nagyobb AP, mint ez, továbbá nagyon-nagyon jó eredményeket értünk el vele csúcsban, mert a referencia ponton ő tudott 1550 megabitet maximumba, az eddig a csúcs sávszélességben, viszont a kliensekkel már nem hozott sokszor olyan eredményt, mint a Cambium jelenlegi AP-ja, és ez adta azt az eredményt, hogy az átlagos értékek azok tulajdonképpen meghaladták. Tehát az átlag 476 az U6 Enterprise-nál, az itt 520, és az átlag 492, az itt 483, és ebből adódik, hogy egy picit meg is tudta előzni, 1003 pont összesítettbe a 968 helyett. Hát, hogyha a U6 Enterprise a referencia ponton nem hoz 15-20%-kal nagyobb sebességet, akkor az összes többi valós ponton jóval alacsonyabb lenne a le- és feltöltési sebessége. Igen. Egyébként a csatát valószínűleg az oktatóban vesztette el, mert ott hát ilyen 40 megabiteket tudott meg. Egyedül a macOS-en tudott 115 megabitet, azt is csak leirányba, fölfele ugyanúgy ez a gyalázatos 40 megabit volt. A Dell szintén tudott még 100 megabitet, de itt nagyon sok volt a 100 megabit alatti érték, és szerintem ez húzta le az értékeket elsősorban, mert ott azért meg 300, meg 200 megabiteket csinálta a Cambium AP-ja. Tehát látható, hogy amikor egy jóval bonyolultabb környezetet szolgál ki a Cambium AP-ja, akkor már a belépő Wi-Fi 6-os AP-ja a Cambiumnak az többet tud, mint a Ubiquiti-nek a csúcs Wi-Fi 6-os AP-ja. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, hamarosan visszatérünk a nagy testvérrel, valamint az update-elt U6 Enterprise-os mérésekkel. Sziasztok! Sziasztok!